Köszönjük szépen! Köszönöm szépen. Pici zenei aláfestés húzunk, akkor egy kicsit könnyebb, de csak úgy live-ba. Azért egyébként ez nem csúnya bátya. 40 éves Volkswagen, kapom az instrukciókat, imádom. Te se szeretsz a barátaiddal és a családoddal lenni, mi? Igen, az autó minden. Egyébként egy gyönyörű bőrös belső. Hány üres üveget kellett visszavinni ahhoz, hogy ez így összeálljon? Gyűjtögettük egy pár évig. Picit technikai adatokkal bombázunk a közönséget. 1.6-os 50 lóerős gyári. 40 éves az autó. Mennyire válnál meg tőle? Hát sok év, de eladok. Nem van az a pénz! Drága testvérem, jó utat kívánunk, sok sikert és tényleg vigyázzatok magatokra, várunk vissza titeket sok szeretettel. Tapsot kérünk szépen a bogárhátónak, mert csodálatos állapotban van. Köszönöm! És ugye így fogunk majd menni nagyságrendel vetésforgóban, egy veterán oldtimer meg egy mini. Azért figyeled a csillámos metálzöldet sárvidős szélesítéssel, könnyű fémkerékkel. Egyébként golyó közben meg átadja az instrukciót. Kedves nevetek, és honnan érkeztetek? Borján és családja, Budapest. Látom, hogy a legfiatalabb ember is így csücsül. Hány éves? 3 éves. Egyébként jobb egyben ül a gyerkőc is, mama hátulról segít, és megkapjátok az instrukciókat. Autó adatai? 2000-es évjáratú, limitált, 1.3-as injektoros. Van óriás mini szerelem? Megválnál tőle? Már az egész családnak. Elfeloltva mindenki, köszönjük szépen! Azért mondom, hogy ez a kis csillámmetálos megszórva, kicsi kis... hát... széles 13-as kerék, tudom én is ezt. 3, 2, 1... Erősödik a taps a fejértetősnek, óvatosan betartjuk a sebességkorlátozást. Ó, aha, ez így mindjárt más. Én kérek elnézést. És egy francia Renault. Na, akkor erről beszélgessünk egy kicsit. Mi is ez tulajdonképpen? Ez egy Renault Caravelle. Azért egy ilyen autót elég komolyan megcsodálna ilyen a publikum, igaz? Kaliforniától, Isztambulig mindenütt a Az a durva egyébként, hölgyek, urak, hogy ez a fiatalember, mondhatom ezt, Kaliforniából érkezett. Egy elősödő tapsot kérünk szépen, nem itt van, köszönjük szépen, jó utat, vigyázzatok magatokra és visszavárunk benneteket. Köszönjük szépen! De igen, a Kalifornia meg a Renault az néminél... Te sok kemény vagy a macival hátul, bátya! Figyelj meg, ki tudjuk venni a macit? Nem, be van drótozva. Be van drótozva, nehogy elhagyjuk. Jó, beszéljünk egy picit az autóról. Austin Mini Cabrio 1978-ból, nem gyári, épített Németországban. Ha mondjuk azt mondanám, hogy mellé rakom a Trabantot, elcserélnék? De nem áll. Köszönjük szépen! Megvan az itinerár, tudjátok, méterszámlálós szerint, de már láttatok szerintem ilyet. Sebességhatár betartása. Vedd a szemüvegem, mutasd, piros a szemed? Nem? De, oké. Sok sikert, jó utat kívánunk! Vigyázzatok magatokra! Köszönjük szépen! Most lett kész az autó, csak ne a parkolóba száguld, erre figyeljetek légy szíves, hogy ne a parkolóba száguldozok. Igen. Na, azért ez is egy nagyon komoly kis mini. Picit próbálj meg elmondani a közönségnek, hogy mit kell erről az autóról tudnunk. Hát ő egy 75-ös, 1000 speciál. Ennyi háttérinformáció bőven elég. Milyen eredménye lennétek elégedettek? Ez egy olyan szenzációs kérdés, amit a sportújságírók szoktak föltenni. Vajon mi? Hát győzni jöttünk. Legalábbis beérjünk. Köszönjük szépen, ehhez tartsátok magatokat! 205-ös Peugeot cserélted erre? Okos, maradhatsz köztünk. Köszönjük szépen, fejértető Deluxe. Jó utat kívánok, sok sikert, vigyázzatok magatokra! 3, 2, 1, mehet! Kocsi! Ó, nagyon lesz oldalma. Jú, a Zetor piros, de édes, imádom egyébként. Jó, közben Golyó mondja nekem az információt, de át is adom neki. Ez a gyerek, ne láttam a labdám pöttyöt. Szevasztok, honnan érkeztetek? Tess nevetek? Pilisvörösvárról jöttünk, Valler Judit, Rostás Péter. Ne kell elnézni. Kezeit kisasszony. Autótechnikai adatai, paraméterei. 90-es méter, 1000 köbcenti, 40,8 lóerős sportkifogóval, 41. De nem durva, hát emlékszem én is, lemértük a Trabantot, és 50,1 volt. Nem 50, so 50 plusz. Jó, mi az, amit a Golyó mondott? Mit nyertetek meg? Az évadnyitó oldtimer versenynek az újonc kategóriáját. Gratulálunk, erősödik a taps! Jó utat, sok sikert kívánunk nektek, visszavárunk titeket, szavaztok! Ó, az új minivel. Hello, testvérek, neked sikerült az élet.
Lesz majd neked rendes miné is. Jó, azért alapvetően ez a csapás irányúja, amikor így kihozták az új minit, ami egyébként BMW, nem tudom, hogy mennyire tudjátok, de azért ebből a szempontból egy szenzációs... Tessék? Jött a motorra. De alázó egyébként nem, tehát hogy egy Bayer és a motorverke egy ilyen japán motorra. Egyébként én mentem John Cooper Works-el, és az a világ egyik, hanem a legjobb autója. Ez tény és való, az az egyik legjobb autója. Az a durva egyébként, az a durva, hogy ugye a sarkaiban vannak kérejezve a kerekei, és ez még 180-ról gyorsul az autópályán, Németországban. Igen, ez tény és való, olyan, hogy egy go-kart, olyan feelingje van a vezetésének. Köszönjük szépen, minden rendben? Megvan az itiner, megvan a melcsuga. Jó, 3,5 óra, tehát nem kell versenyezni, nem kell alázni az összeset. Tiki, tízi, szellemű, vissza, nyugi, béke, szeretet, tisztap, harmadik. 3, 2, 1, köszönjük szépen, vigyázzatok magatokra! Ó, Istenem! Na, egyébként ezé a bácsi a T-Ford, meg ezé a bácsi a Velorex. Tehát nincsen szegénységszag, meg van egy ilyened is. Testvérem, az oldtimer vagy veterán autókhoz való kötődés honnan datálódik? Csak úgy jön. És egyébként mivel foglalkozó hétköznapokban? Mezőgazdasági vállalkozó vagyok. Nagy de szép, tehát traktorral zúzod, egy zetorral. Oké. Egyébként egy ilyen fajta kábriónak a felújítása nagyságrendileg mennyi időt vesz igény? 2-3 év. Mennyit kell fizetnünk azért, hogy azt a T-Fordot berúgd és menjünk vele? Megegyezünk. Van ez a pénz, üzletember, köszönjük szépen! Itt ide nálatok van. Én egyébként vezettem Amerikába T-Fordot, 3 pedál van, abból egyik sem alkalmas arra, hogy menjél vele. Szenzációs kézigáz, meg manuális gyújtásállítás. A rükmenc pedál az a középső be kell nyomnod. De ez véletlen. A Skodáról mit kell tudnom? V8-as 200 lóerős. Állják, kezdem előre. Tehát az az autó, amiben ülsz, arról mit kell tudni? 1960-as, 40 lóerős. Jó utat kívánok, érezzétek jól magatokat, Trendi Ruciba vagytok, lazába, csoki, én kérek elnézést, anyámmal élek, babettával járok, te legyek kemény. 3, 2, 1, köszönjük szépen, hogy itt vagytok és megtiszteltek minket jelenlétekkel. Tényleg, hát alapvetően egy Felicia, egy T-Ford, aha, várjál, ez egy típus idegen számomra, Amerikából jöttek? Ne füstöld le a kerekét, már látom, hogy már azon gondolkozol. Amerikát, onnan tudtam, hogy már úgy állsz, mondta nekünk fogkefében kell föltakarítanom a gumifüstöt. Jó, picit akkor próbáljuk a nézőket, illetve a jelenlévő közönségünket technikai adatokkal. De azért bezsúfoltan a kis családodat, jó van? Istennek, hogy elbír. Picit beszéljünk az autóról. 90-es évjáratú, 5000 köbcentis Firebird, mert ő még nem oldtimer, de lassan már az lesz, mert 25 éve. De eredeti állapotot bír az autó, 170 000 kilométer van benne, ez garantált, sérülve nem volt, ez nem restauráltok, teljesen eredeti minden. Amerikai autófan vagy? Nem, csak 12 darab van. Értem én, köszönjük szépen! Nem kezdem el felolvasni, hogy nem tankolunk gázt. Nem tankolunk gázt, üzemanyagot tankolunk. Köszönjük szépen! A benzintemető Amerikában ez van, mindenki 40 litert fogyaszt, mert olcsó, így fogyasztát tankolják. És jó utat kívánunk, vigyázzatok magatokra, ne parkettázz le. 3, 2, 1, mehet! Nem. Hú, nehogy így hátra, de tényleg ne füstöd le, mert nekünk kell föltakarítani. Csak egy pici gázfröccsöt adjál üresbe, csak úgy halljuk. Aha, gondoltuk, na ez az! V8 az V8, gyerekek! Köszönjük szépen! Király vagy? A strandkorlát király! Jó, egy újabb mini, szevasztok testvéreim! Sziasztok! Benne leszünk a tévében, jó? Kicsit beszélgessünk az autóról. 198-as Rover Mini Cooper 1.3. Mennyire nagy a szerelem? Hatalmas. Köszönöm szépen, vigyázzatok magatokra, visszavárunk titeket. Ugyanebben a formában, fehér tetővel, deluxe vonalon. 3, 2, 1, hagyd szóljon! Óvatosan, tesókaim! Még egyszer felhívom minden kedves és kevésbé kedves részvevő figyelmét, hogy nem verseny, hanem túra. Tehát be kell tartani a sebességhatárokat, jó? Közben ilyenkor Golyó elmagyarázza, hogy mi is ez a verseny, hiszen alaphelyzetben kapnak egy itinert a résztvevők, ami egy tradicionális etap itiner a rally versenyzés világából kiindulva, ez azok számára... Micsoda? Mi? Ott jön a kedvenc autót, de király, vagy enyém is az.
Szóval picit beszélgessünk, honnan érkeztetek és mekkora a szerelem, mit kell tudnunk a kocsiról? Ez egy 72-es Mezőkalvádon érkeztünk, ezres motorjában. És egyébként unatkoztok, nem szerettek otthon lenni és elhoztátok a családot. Igen, úgy néz ki. Ott van a gyerkőszökön, nem bírtok? Drágám, imádod a minit? Szereted a minit? Harabdáld az üléspárnat, az a nincsen vagy, de 3 évet tündériek, ez az. Jó utat kívánunk nektek, vigyázzatok magatokra, ne felejtsétek, hogy az autósport veszélyes üzem. Köszönjük szépen! Az de zsír, papi, hát szevasz! Jó, itinert kaptok, méter, irány, nem egy bonyolult egyébként. Alaphelyzetben a Monte Carlo-ral is egy ilyennel szembesültünk, hogy ilyen itinert vártunk, aztán nem adtak. Úgyhogy nem volt egyszerű a Michelin térképen a 03-as Rotringgal rajzolt kis utakon eltalálni, de meg lehet oldani, tehát ez a nehézsége egy ilyen regularity versenynek. Emberes és komoly kihívás volt. Drága testvéreim, szevasztok! Picit beszélgessünk azért a félig meddig kolbász zsírmetál és fehér beütésű miniről. Azért mennyi ideig melóztál rajta? Hát én egy éve vettem, és azóta egy kicsit felújítottuk, és hát ennyi vele. 67-es, nem egy mai darab, szeretjük nagyon. Ez az kis családi vállalkozás. Ja, várjál már! Plusz 3 fő hátul! Hát a gyerekek. Ezt már szeretem. Jó, sok jó ember kísér is eltér. 3, 2, 1, mehettek, köszönjük szépen! Azért keményen néz ki. Na, a típusidegen, de ezt már szeretjük. Azért a kék ovál önmagáért beszél. Tessék! Dízel, nagy golyóval, 8-as biliárd golyó váltókkal, technikai adatokkal bombázunk meg a nagy értelmet. 69 lóerő. Nagyon erős, nagyon meg van húzva, de elfértek benne, sötét üveggel, kicsit olyan gangster kocsa, nem? Nába. Jó, szabályokat tudjátok, itinert már kaptátok? Megvan, rendben van, tudjátok, hogy mit kell. Figyelj, nagy gáz, kis szerencse, ez a jelszó, jó? És ez egyébként Gia vagy Gia? Ez egy nagyon jó. Ugye a szakújságírók azt mondják, hogy Gia, a másik azt mondja, hogy az nem Gia, az Gia. Ez egy Gia felszereltség, tehát az exkluzív változatos Sierra. Egyébként egy Scorpio, ami nem Sierra, de azért én átkötöm, hogy a Sierra Cosworttal menni, az nagy flash, tesó, hátsó kerekessel. Úristen, de durva. Na, jó van, sok sikert, jó utat kívánunk, vigyázzatok magatokra, köszönjük szépen! Az ezüstnél. Andy Warhol, forog a sírjába, pedig meg se halt. Szevasztok, picit. Jó, hogy te vagy a minis elnök. Jó, te fogsz utalni. Oké. Próbáljuk meg összerakni a hátterét az egésznek. Azért egy ilyen fekete belső, csoklalmat is kezdődik, és azt mondja, megy a szemüveg is a kocsihoz, jó? Hogy mit kell tudnunk erről a csodáról. Gyerekkoromban a rajongója voltam, meg a mini, és ötöztük ebben az autóban. Maga a tetőn lévő fényezés, illetve a géptetőn, mert ugye Queen vonalon szaladunk, ez honnan datálódik? A tetőn lévő angol zászló, illetve brit zászlót először fújtak ki, és utána pedig egy érvásos ráfújta egy Queen lemezborítónak a tervét a motorháztúkónak. Durvát kérdezek, ha azt mondanak, hogy autó vagy asszony, melyiket választanak? Okosan válaszol. Köszönjük szépen, jó utat kívánok neked, drága testvérem, te vagy a miniklub elnöke, vigyázzál magadra! Na, gyerekek! A világ egyik legkomolyabb versenyautójának klónja van jelen pillanatban itt, és hát az nagyon kevesen tudják, hogy még mindig benne van a top 3-ban, amely a legtöbb gyorsasági szakaszt nyerte a rally világbajnokságok történelmében. Ez ugye a Lancia Delta HF Integrál. Anno ugye Rangalaci Isten nyugoszta és egy ilyen versenyzet, illetve hát ugye Fermián Szattil is nagyon komoly eredményeket ért el vele. Nottei Szatinak kérünk szépen egy nagy tapsot. Nottei Szati ugye azért alaphelyzetben a Baranyából érkezett, és hát letette már a névjegyet a hazai autósporton, de most már fia is fölnőtt, tehát én amikor megismerkedtünk Nottival, kb. Ekkora volt a gyerkőc, most már nem venném el az ő sörét sem, sőt ezt nem a legyek hordták ide. Picit beszélgessünk azért az autóról, ez mit tud? És egyből már hátrahajol, hogy Pater beszéljen. Nem fiam, tőled akarom tudni, mit tud ez? Ez egy teljesen utcai autó. Ez így most már jó, akkor már tudjuk. A technikai adatok 300 lóerő? 200. 200 lóerő. Fater fog végig navigálni, vagy most elrajtoltak, helycserés támadás, és onnan a Fater lekörzőzik. Nem, én fogok vezetni.
Egyébként ugye itt van a versenyautótok is kiállítva, tehát hogyha valaki szeretné, akkor ezt megtekintheti. Sebességhatárok betartása, jó, Notti? Notti, gyere vissza közénk! Jó, köszönöm szépen, jó utat, jó versenyt kívánok nektek, tehát egy Lancia Delta HR Integrál, amely ugye az edzőautó és ezzel a tradicionális partneris fényezéssel, amelyen ugye a világbajnokság versenyen indultak annó, ugye a gruppás verzió elképesztő volt. Szervusztok! Picit megkapott a napocska, nem bátyja? Picit beszélgessünk az etorpiros fehér sportcsirkos kisakról, remélem nem megbántó. Csapolom a kezét, kisasszony, ott is van. Na. Várjál, úgy csináljuk, hogy halljuk. Ez azért szuper, innentől büdös a mikrofonom egész nap, okos vagy Barnos, de megy a trendi órád is egyébként a kocsihoz, azért gyorsan bombázunk tényleg pár információ. És a körmök is különböző színben utalnak, imádom, hogy ugyanez a szoftveretek, esküszöm. Szóval autó, 98-as, meglepő módon, ez egy injektoros lesz. A légzsák is van benne. ez egy árulás. Köszönöm szépen, jó utat kívánok, vigyázzatok magatokra. 3, 2, 1, okos rajta. Jó. Juncsi 4 gyerek minivel. És facér vagy, Nyuszi? Nem, de kár. Megadod azért a szám... Nem, ez a... Szevasztok, srácok, vigyázzatok mamára, Nyuszi, te is. És hallod, imádom, hogy egy ilyen tájpapuccsal, egy ilyen lábújközivel tolja. 3 pedál? Pedál. Hát, milyen? Na milyen van? Tanga papuccsal. Na, golyó, disztingválja. Szerelem van a mini felé? Meg én meg belét. Oké, köszönjük szépen, jó utat, vigyázz magadra, sok sikert a kis családdal. Egyébként ott is nőtt is kocsi. Aha, azért ez így mindjárt más. Azért ez durva, nem? És figyelj, könyökölés. Azért, ez így... Köszönöm szépen, hogy megérintettek. Nem adok puszit, mert nem az enyém, de a német vonal megvan. Mit kell tudnunk erről a csodálatos Mercedesről? 1952-es, 2 éve újítottam. Mennyi időbe telik egy ilyen autó restaurálása? 2 év folyamatos a munka, az emberem megkérdezem, mennyibe került már Magyarország államadósságát simán átkölteni. Ha te csinálod, akkor a 2 és évben. Milyen élmény egy ilyen autókázni? Mert azt gondolom, hogy a tradíció, az elmúlt évek, és maga a Merci csillag önmagáért beszél. Na, erre annyit mondok, hogy be kell végülni, és ki kell venni az útra. Tulajdonképpen nincs az, hogy igyekezni, valahogy inkább lassítanak, de előznek, jeleznek.